Most indul. Szia! Jó reggelt! Bence! Ébresztő! Bence! Gyere, baby! Jaj! Kopogtasd meg a pofiát! Gyere, még vigyorogj egyet, te buzi! Adjál neki, úristen! Ezt nem lehet... Bence! Megdöglő! Mi van veled? Lóg a beled? A szürke állományra vigyázz! Ez a hang! Mi van, Bencus? Osztódással szaporodsz? Ő volt Bence! Kettő vágtad a fejét. A füle még megvan! Várjunk, hölgyeim és uraim!